lesz. Mama meg vissza-vissza a pénztárcájába, jó? Óvatosan. Mi van benne? Nézd, minden van neki. Nem már. Nézd, apa. Minden. Nézd, minden van. Kibolytottad a felét. A mamának a gyógyszere ki van. Várd meg, míg a mama kinyitja neked. Segít, jó? Van neked ruhád? Hát igen. Ezt a Zoli küldte, hogy adjam oda neked. Várjam, mert ez mamának Egy, is. kettő, három. Itt vannak mamának. Azok mik? Túlolódj. Nem már. Hát ezt honnan veszed? Nézd ide. Honnan veszed, hogy epres, szőlős és csoki? Ez a tiéd, valószínűleg. Ez a tiéd. Tiéd, a tiéd. Köszönöm szépen! Ezt kitől kaptuk? Ez szerintem a mamától. A Ó, másik köszönjük! Na, Megci, meg. Jutka mamától. Várjál, keresünk egy zsepit. Amától megkérdeztük, hol zsepi. Meg ott a izegyetem. Pöttyös, igen. Na, akkor ezt tegyük oda minden. Ez, hát anya. Ezt kérem csak, kérem ezt. Nem! És én? Te csak ide. Anya, mama szedi ki a ruháit, mert a ruháit... Nem tudom, azt is a mama küldte. A másik mama küldte neked. Ez iszóka, mama. Azt nem én küldtem, azt valamelyik mama vett. Vagy nem a Szandra, mert Szandráik, amit vettek, azon ilyen kis cédulák vannak. Családi életkép. Az mi? Szagintom. De klassz! Oké, de még ne nyissuk ki, előbb nézd meg a nézzük többit is. Jó, nézd csak, ez vasztos a Maxi, mert én nem tudom mi ez. Szerintem a Maxi. Nem, nekem papucs. Viccelődök. Oda meg színe? Dobd el neki. Köszönjük, Maxi. Köszönjük, a Maxi nagyon örül. Ez is. Az nézd, na nézd ide. Ez a mami szuszfiat. Na ezt meg a Szandra küldte szerintem, nem van rajta, de anya elolvassa. Mondd, hogy olvassa el neked. Nem tudom mi az. Ez mi? Gyere, add ide, elolvasom. Nézd csak, mi van ide ráírva. Néztem meg. A Szandra és a Klári küldi ezt neked. Hát ezt mutasd már meg apának, ez olyan, mint az apáé. Apa, nézd már, mit kaptam. Mi ez? Ez fényképező. Atyavilág! Olyan, mint a tiéd. Drága szív. De akartam azt az okamomától, ugye? Mit mond? Mit mondtál? Nem, ezt nem Azt a tudom. Szandra meg a Szandra Klári kaptad. küldte. A Zsóka mamától azt kaptad, azt, meg itt vannak még, minden mutatom, jó? Nézd ide. Ezt is szaszom. Azt a Jutka mama küldte. Ez Az okamama. Jutka mama. Ezt, Nézd ide, mondjad, köszi Jutka mama. csak ezt a mama, azt a Zsóka mama, ezt meg a Vali néni küldte, ezt a kettőt. Húha. Majd ezzel fogunk játszani. Nem tudom, még én nem játszottam vele. Jó? Mondjad, köszönöm. Ez mi? Majd megnézzük, jó? Szerintem valami kártya. Valami kárta? Meg kártyázunk, jó? Ezt a Jutka mama küldte nektek. Azt Adod anyának adod a Jutka mama. Tessék olyan. Köszönöm szépen, tedd ide le. Hú, nem mennyi nagyon tudtam minden. berakni. És Ez minden. mi? Oké, köszi, ne kutass. Tú finom tesz. Azt tedd vissza az asztalra, mert megeszi a Maxi. Na és akkor ezeken legyen. Ide Szerintem nézd. ide. Ide nézd. Ezt mind a ezeket valaki küldték ott a Jutka mamáék, mert ezek így voltak együtt. Ha az adagunk, mi? Kiszi! Várjál, ezt nyissátok ki, figyelj. Kinyitod ezt? Várjál, baba. Kinyitod? Kinyitom, csak menj. Nézd ide, mi van itt? Kinyitom, add ide. Mi ez? Mi ez? Ebbe is van túlolódik. Ez Ezt nézd!
Nézd, mutasd csak meg ezt az apának. Nézd! Még egy túloló. Várjál, várjál!